zárni a külvilágot, és így csak az imádságra figyelnek. A fejfedő országonként, városonként és közösségenként is változhat. De tudták-e, hogy Magyarországon készül a világ ortodox kalapjainak 4/5-e? Kalap Amerikában, Londonban, Párizsban, kalap a kifutón és kalap Izraelben, sőt a világ minden táján. A kalap az evolúcióval együtt fejlődött és jutott el a csúcsig. A ruházkodás nemes darabja nem csak a divatban, de a vallásban is halhatatlan szerephez jutott. És mint ahogy az lenni szokott, ehhez nekünk magyaroknak is közünk van. Das ist zu verdanken. A magyar szakembereknek különös képességük van, fantasztikus szakértelmük és rendkívüli finomság van a kezükben. Egyszerűen nem látom értelmét, hogy bárkivel is egyesüljek és elmenjek innen. Mert hogy Förster úr virágzó kalapbirodalmát nem is olyan rég a hatalmas, olasz Borsellino cég szerette volna megkaparintani. Nem sikerült, így még mindig az újpesti ütött-kopott gyáracskában készül a világ egyik legkapatosabb ortodox fejfedője. Ennek a kalapnak a kidolgozása pontról pontra olyan technikával készül, ami egyedülállóvá teszi a világon. Ez a mi kalapunk Budapestről. Förster úr, ha stílszerűek akarnánk lenni, mondhatnánk, hogy kalappal a fején látta meg a napvilágot. A zsidó vallásban ugyanis a férfiaknak már 3 éves koruktól viselniük kell fejfedőt. A Talmud szerint a hívők az imádság alatt így teljesen ki tudják zárni a külvilágot. Az ortodoxia hagyománytiszteletből ragaszkodik a kalaphoz, ami általában ugye fekete kalap, és hord alatta egy kicsi kápedlit, tehát egy kicsi kippát. Fekete kalapot először a galíciai zsidók hordtak, mert a hagyomány az hagyomány. Egy buzgó hívő pedig be is tartja a dogmákat. Évente legalább 3-szor hódol a legújabb kalapdivatnak, állítólag a klímaviszonyok miatt, ami az újpesti kalaposnak évi $700,000 hoz a konyhára. A divatot természetesen mi is követjük, szélesebb legyen a karima, vagy magasabb legyen a feje, hogy a díszítőszalag szélesebb vagy vékonyabb legyen. Hogy legyen rajta masni vagy egy pliszé. Ahogy a kor szelleme változik, úgy egyszerűsödik az öltözködés. Megfigyelhető, hogy egyre igénytelenebb és jellegtelenebb lesz a divat. Ez persze nem tesz jót a kalapkedvelőknek, állítja a kalapdiktátor, Harsányi László. Rendkívül fontos, hogy ne a trendekkel törődjünk. Első az, hogy az öltözékhez, amit éppen viselünk, ahhoz harmonikusan illeszkedjék a kalap, mint színébe, mint vonalvezetésébe, formájába. És az arc berendezéshez és a testalkathoz. Először agyagból formálunk meg egy alapot, amire utána gipszes szakember segítségével egy végleges formát lehet önteni. Ez gyakorlatilag már az álom megvalósulásának első fázisa. Itt már lehet látni, hogy milyen lesz a eljövendő kalap. A magyar nyúl szőrénél jobb a portugál. A kalapok, legyen az divat vagy vallási fejfedő, nyúlszőrből készülnek. A zsidó vallási előírások szerint a nyúl nem kóser. Akkor hogy is van ez? A kalapviselésre nincs különösebb áldás, tehát erre nem mondunk áldást. Az, hogy nyúlszőrből készül, mivel nem esszük meg, tehát különösebben ez nem játszik benne szerepet. Hála Istennek még él az édesapámnak 2 bátyja, akik még mindig odahaza dolgoznak az üzletben. Hát ennyire mélyen nyúlnak vissza a gyökereink a családi vállalkozásunkba. Az ortodox hívők szívesen tesznek eleget a parancsolatnak. Büszkén viselik az újpesti fekete fejfedőket, amik előtt mindenhol kalapot emelnek szerte a világon. Jó boxoló szakma rejtelmeivel.
Mikor és miért kezdett el kalapokat gyártani? Mondhatni úgy, hogy beleszülettem a kalapkészítésbe. Már az elődeim, apám, nagyapám és több családtagom is kalapokat készített. Innen indult a szakma. Nagyapám már 1912 óta dolgozott Európában. Varsóban kezdte, majd Németországban, Wiesbadenben nyitott üzemet. Ott egészen 1933-ig gyártotta és adta el a kalapokat. Utána ment át, illetve telepítették át az üzemet Izraelbe, ott folytatta. Az ő nevét viselő Förster cég nagyon ismert volt a zsidó világban. Ők gyártották és forgalmazták a zsidók jellegzetes kalapjait. A magyarországi cég, amely a Nobilis Hatz Kft. Nevet viseli, már több mint 10 éve Budapesten gyártja a kalapokat. Ezen kívül az Amerikai Egyesült Államokban is van egy saját üzletünk, akik a mi kalapjainkat forgalmazzák. Számos külföldi vásárol a mi kínálatunkból. Miért pont Budapesten nyitott üzemet? Ez úgy történt, hogy korábban már dolgoztunk Olaszországban, Franciaországban, Ausztriában. Bár az első időkben inkább csak Olaszországban. Nagyon nehéz volt eleinte itt Közép-Európában a kommunizmus ideje alatt dolgozni. Mikor idejöttünk, ez a kis kalapüzem 3-4 ezer darab kalapot készített évente. Az áru minőségének, az egyre jobb lehetőségeknek köszönhetően kialakult az ismeretségi körünk. Egyre többen kerestek meg minket. Így ma már, hála Istennek, több mint 60 000 kalapot adunk el évente. En die Möglichkeiten, die Kenntnischaft von den Leuten hat uns gefallen und langsam. Kik a megrendelők? In allgemein, in meisten Prozent, das ist Vevőink nagy részét az ortodox zsidók teszik ki. Így magától értetődően elsősorban Izraelbe és az USA-ba exportálunk. Vannak még megrendelőink elég szép számban, Angliában, Franciaországban, Belgiumban, Svájcban, de legtöbben, mint már említettem, Izraelben és az USA-ban. Nem csak zsidó kalapjaink vannak, hanem hagyományos kalapokat is gyártunk. De ez csak egészen kicsi, csupán 10%-a a termelésünknek. 90% a zsidó piacra megy. Milyen nyersanyaggal dolgoznak? Mi csak nyúlszőrből készült nemezzel dolgozunk. Ez az egyetlen anyag, amit használunk, nem használunk semmilyen más anyagot, mint például gyapjút vagy gyapjú nemezt. Ez egy speciális szakma. Ezek a kalapok ugyanis speciális elkészítési folyamatot igényelnek. Mi nem konfekciót gyártunk. Az anyag feldolgozása, az egész munkafolyamat egy külön történetet érdemel. A kalap formázásától egészen a szalag felvarrásáig. Ezek ellenére ez az eljárás nem annyira ismert a világban. Mennyien dolgoznak itt? Itt a Nobilis Hatz Kft-nél körülbelül 30 ember dolgozik. Milyen jövője van ennek a szakmának? A jövő sajnos a magyar bürokrácia miatt nehézségekbe ütközik. Csak rövid időre előre lehet megmondani a helyzetünket. Úgy számolom, hogy 2-3 éven belül talán 100 dolgozó, vagy akár még több is jön hozzánk. Az embereknek ugyanis alaposan ki kell tanulniuk a szakmát. Még külföldről is jönnek hozzánk tanulók, szakmunkások. Szerencsére az itt dolgozó emberek alapjában véve nagyon jól képzettek, és jó érzékük van ahhoz, amit ez a szakma követel.
január óta egy új ultrahangkészülék segíti. Kalapgyáros. Bronxi divat Újpestről. Kalapgyáros. Bronxi divat Újpestről. Mondjuk a New York-i Central Parkban a hirtelen jött szél egy valódi ortodox zsidó kalapot repít önök elé, és benne a felirat Made in Hungary. Ugyanez megtörténhetne Pesten a Dohány utcában, de akár Ausztráliában is. Ezek a fejfedők ugyanis Újpesten készülnek. Az izraeli tulajdonos és munkatársai, bár látszatra egyformák a kalapok, divatot csinálnak. Nem mindegy, honnan való az alapanyag, és legfőképp, hogy milyen kezekbe kerül. Ferster úr rövid időn belül világelső szeretne lenni minőségi termékével. A látvány ne tévessze meg önöket, gyakran az ilyen apró irodákban dőlnek el a nagy dolgok. Itt például Yitzhak Ferster úr dönt kolléginájával a világ ortodox zsidóinak híres fekete kalapjairól. Az izraeli úré ugyanis a világ egyik legnagyobb ilyen kalapokat gyártó cége. Mindez Újpesten. Jelenleg 50-60 ezer kalapot gyártunk évente. Egy éve még a kapacitás mintegy 5-10%-át szállítottuk Budapestről. Ezt 200-250 ezer darabra szeretnénk idővel növelni, ugyanis lenne rá igény. Néhány éven belül a minőségi kalapok gyártásában szeretnénk világelsők lenni. Persze a legnagyobb felvevőpiac nem Magyarországon van, hanem Izraelben és az Egyesült Államokban. New York elegáns boltjaiban akár $150, azaz több mint 30 000 forintot is megadnak egy-egy Ferster féle kalapért. Mindez elsősorban a kézigyártásnak köszönhető. A legjobb minőségű nyúlszőrt Portugáliából szállítják Budapestre, ahol az anyag profi szakmunkások kezei közé kerül. Őket Ferster úr a világ legjobbjainak tartja, és higgyék el, ő tudja, mit beszél. Már az apám, a nagyapám is a kalapokkal foglalkozott. Elmondhatom, hogy én ebbe születtem bele. Én ugyan még nem vagyok 100 éves, csak pár éve múltam 50, de az egész család, az apám testvérei, a gyerekeim és az unokatestvéreim is az üzletben vannak. Ferster úr Izraelben él. Az édesapját 1933-ban áttelepítették Németországból. A cég tulajdonos a nagy távolság ellenére minden második héten ellátogat Újpestre, hogy ellenőrizze a gyártást, a minőséget, valamint az adminisztrációt. Ha mindent rendben talál, a beosztottak azt mondják, kenyérre lehet kenni. Mint főnök nagyon szigorú, mint ember nagyon emberséges. Nincs lazaság, megköveteli a fegyelmet és megköveteli a precízió munkát. Ez persze nem azt jelenti, hogy nem tévedhetünk, mert én nem hiszem, hogy létezik olyan ember, aki nem tévedhetünk, de akkor már dühös, hogyha ugyanaz a hiba sorozatosan követődik el. Amíg egyszer előfordul, azt ő teljesen normálisnak veszi, és ezért nem jár semmiféle szankció. Ferster úr elmondta nekünk, hogy fenntartások nélkül megbízik a kollégáiban. Örül, hogy velük dolgozhat. Nem véletlen, hogy itt Magyarországon képzeli el a cég jövőjét. Csak egy dolgot sajnál. Ma már sajnos legfeljebb csak turistákon lehet látni hagyományos öltözetet a zsinagóga környékén. Bár korábban nagyszámú ortodox közösség élt Budapesten. Az viszont jó érzéssel tölthet el minket magyarokat, hogy Ferster úr kalapjaiban a világ minden üzletében olvasható a Made in Hungary felirat. Dr. Katona István, a legnagyobb mester, Leonardo nyomdokain haladt, mikor ifjú medikusként